Szerinted mik azok a lelki és hangbeli adottságok, amik szükségesek ahhoz, hogy valaki elmerje erre indulni? Ezt most már így a pályacsúcson és mint aktív tanár, hogy látod, hogy mi alapján szűrnéd ki azt a fiatalt, akinek te tanácsolnád, hogy foglalkozzon ezzel? Ez a legnehezebb. Nagyon nehéz, a számomra az elsődleges az, hogy valakinek a hangi adottságait át egy operai volumenban van. Ha nincs, fogunk tudni egy kicsit nagyítani, bővíteni a hangon, de ha az a bizonyos operai volumen nincs ott, amitől egy könnyű zenész természetesen mikroporttal énekel, mi pedig mikroport nélkül, akkor nagyon nehéz helyzetünk van. Olyanok jönnek, akik már egészen tizenéves koruktól elhatározták, hogy ők énekesek lesznek. Csak nem volt, aki elmondja nekik, hogy nem biztos, hogy belőled lesz énekes. Mert hogy azt azért hozzáteszem, hogy az én énektanárom nem csak nekem azt mondta, hogy gyere, kezdjük el, de ugyanennyi embernek azt mondta, hogy keressen egy másik pályát. Tehát azt is elmondta, aki oda került hozzá, hogy mindig mindenkinek őszintén elmondja, és ezt vallom én is, hogy nem érdemes. Most váltson, mert keserű ember lesz. Mert nem lesz magából szólista. Nem az a hang. Nagyon sok olyas valaki próbált befolyásolni, hogy ne énekeljek, aki engem nagyon szeretett és sokra tartott. Például a már említett Földes Imre tanár úr, aki zene, irodalom professzorom volt az egyetemen. Ő azt mondta, hogy ő letérdel elém, de ne énekeljek, ne csináljam ezt a butaságot, mert ebből úgyse lesz semmi, inkább menjek át zenetudományra, vagy valami értelmes szakra. És ezt ő higgyen el, ő nem azért mondja, mert ő bántani akar, hanem ő szeretetből mondja, de ugyanúgy a neves zongora tanárnőm Rúgyi Ilona, aki különben nem sokkal előtte Hamari Júliát kísérte, azt mondta, hogy hát Klárika, hát ez nem egy hang. És az összes felvételén megkaptam, hogy ez nem egy hang, és nem tanácsoltak el, mert mindig voltak olyan emberek, akik azt mondták, hogy van benned valami, vagy megpaskolták az arcomat, és hogy látják azt a bizonyos tüzet, azt a szikrát, és kérdeztem a Katit később, hogy ő mit látott meg bennem, és azt mondta, hogy az ambíciót. És azóta tudom, hogy a pedagógusi pályának ez egy nagyon nagy kritériuma. Általában az ambíció szerepét, vagy az belső ösztönzés szerepét nem vesszük eléggé figyelembe. Mindig arra appellálunk, hogy kinek milyen külső és belső adottságai vannak, de ez az ambíció, ez egy ugyanolyan fontos része a tehetségnek. Ez jár egy könyörtelenséggel, az önmagunkkal való könyörtelenséggel, a célra tartással, azt, hogy minden körülmények között azt, amit kitűztünk, azt el akarunk érni, és olyan tulajdonsággal, hogy az ember a csapásokat és a visszautasításokat relatíve gyorsan kiheveri. Nem lehet adni muzikalitást, nem lehet adni színpadi jelenlétet, azt a bizonyos talentumot nem lehet adni. Rengeteg nagyon jó magyar énekes van, viszont a nemzetközi porondon nem annyira sok. És hogy ez szerintem azért van, hogy sokkal nehezebben tanulunk meg idegen nyelveket, és ezért elvágjuk magunkat attól, hogy Franciaországban, Németországban inkább a legerősebb volt, Olaszországban, vagy esetleg angol szakterületen dolgozhassunk. És ami még nagyon fontos, az idegrendszer. Nagyon sokszor látom azt, hogy azok a fiatalok, akik eljutnak odáig, hogy már a hangjuk képezhető, tehát a mutáción túl vannak, azok valamilyen meggyötört állapotban vannak idegileg. Az iskola gyötri őket, kisebbségérzettel küzdködnek, vagy pont a másik oldallal találkozunk szembe, hogy nagy képűség van jelen, ezekkel nagyon-nagyon nehéz. Küzdeni is meg kell tanulni. Én nekem az az álláspontom, hogy az az ember, aki énekes akar lenni, és a küzdési képessége messze kiemelkedőbb, mint a kortársainak, abba okvetlenül bele kell fektetni művészi energiát, pedagógiai energiát, és segíteni kell, mert a küzdés maga az a lelki képesség, hogy igaz, hogy most összetörök, de utána fölépítem magam, és még erősebb leszek, ez ugyanúgy hozzátartozik a pályához, mint a vokális adottságok.
majdnem azt mondom, hogy 50-50. De nem gondoltam én arra, hogy én operaénekes leszek, és nem gondoltam arra, hogy én képzett énekes szeretnék lenni, vagy tanuljak esetleg éneket. Hát maga az éneklés öröme az elég volt. Elég volt, és ez így volt jó. Abban nem nagyon örülök, hogyha 18 éves kora előtt valakit elkezdenek tanítani. Milyen egyetértek? Énekre, sem lány, sem fiú. Rohan a világunk, és mindenki azt hiszi, hogy lekésik mindenről, semmiről senki nem késik. Vagy legyen frenetikus hangjadottsága, ami azonnal már 10-20 éves korban megnyilatkozik, és akkor úgy segítsük a pályára, csak ennek a változatnak rendkívüli nagy hátránya, hogy az illető csupa-csupa sikerélménnyel találkozik már fiatalon. Nem szeretnék neveket mondani neves kollégáimról, akik 19 éves korukra már kész és kiforrott hangi jelenségek voltak, teljesen illúziókeltően tudtak megelőző korok nagy énekeseit utánozni, úgymond, hiszen nem volt még megfelelő élet és művészi tapasztalatuk, hogy egyénileg alkossanak meg egy-egy árjáti szerepet, de a közönség, az értő közönség le volt nyűgözve, hiszen azt mondjuk, hát ez úgy szól, mint Callas, ez úgy szól, mint a fiatal Bergonzi, milyen nagyszerű. És ezeket a csodálatos művészeket, akiknek a pályája elején rendkívüli nagy sikerekben volt osztályrészük, nem készítették fel arra, hogy milyen az, amikor jön törvényszerűen egy hullámvölgy, egy megbicsaklás, egy betegség, akár egy asztma, amit Gulyás Dénes kollégám a könyvében kendőzetlenül leírt, hogy mennyire nem voltunk fölkészítve arra, hogy egy ilyen handicappel megküzdjön, míg én, aki a pályámon rengeteg handicappel és kudarccal küzdöttem meg, nem volt olyan kirívó, hogy egy egészségügyi handicappel is meg kell küzdeni. Le tudtam győzni a betegséget, a betegség nem okozott olyan idegi károsodást, ami miatt én nem tudtam volna később föllépni. Egy vokalitás előfordulhat, hogy az 50-es éveiben ér a tetőpontra. Akkor az izomzat és az érettség akkora már minden rendelkezésére áll. Olyan zenei tapasztalatok, olyan színészi tapasztalatok vannak, hogyha vigyáz a fizikumára, a színpadon még illúziót keltő tud lenni, nem a filmen, mert a filmen már a 20 évesek is nehezen illúziókeltőek az opera szerepekben. Nem lehetett tudni, hogy ebből a hangból mi lesz. Hát rendkívül baba hangom volt. Nagyon kis pici, későn érő típus vagyok, tehát nekem azért kellett sok-sok év, mire ugye a hang ugye elkezdett kicsit gömbölyödni, stb. Nőiesedni. Most 33 éves vagyok, tehát az egy énekesnő korában az még az a kezdet. Tehát, hogy még nem lehet tudni, hogy 10 év múlva mondjuk mi lesz. Úgyhogy most így gondolom, aztán kérdezz meg 10 év múlva.